második része ennek a programnak ugye az, hogy a kis- és középvállalatok átválthatják a devizahiteleiket forintra a jelenlegi, tehát az átváltáskori árfolyamon. Alapjában véve ezzel is, mint a korábbi végtörlesztéssel, mint az árfolyamgáttal, a kormány legitimálja a devizahitelezést, amit nem lenne szabad legitimálni. Tehát a devizahitel úgy, ahogy van, egy nagyon-nagyon hibás termék. És azért hibás, mert radikálisan eltér, megmásítja a hitel fogalmát. A hitel egy meghatározott összeg, amit a hitelező, a hitel felvevő szabad rendelkezésére bocsát, és amely összeget a hitel felvevő köteles a hitelezőnek visszafizetni. Ez a hitel. Na most ugye azonnal felmerül a kérdés, mi volt az az összeg, amit a hitel felvevő szabad rendelkezésére bocsátott a hitelező bank? Hát ez egy forint összeg volt. A hitelfelvevő nem látott svájci frankot vagy eurót, az ő számláján az ő szabad rendelkezésére se svájci frank, se euró nem jelent meg. Ja? Tehát azt nem lehet, hogy én a rendelkezésedre bocsájtok X mennyiségű forintot, de amit te visszafizetsz, az nem az, amit kaptál, hanem valami más, ami valami más módon van kiszámítva. Tehát az egész pénzügyi rendszer mérlege megbízhatatlanná válik. Ugyanis a bank mérlegén ott van eszközállomány, hitelek, csak ott van egy szám. De az a szám nem egy megbízható szám, mert annak a számnak a mi volta az árfolyamtól függ. Na most innentől kezdve, ha a piac, ha a források nem tudják a bank mérlegét megfelelően értelmezni, ha bizonytalanok annak valamiféle tartalmában, a következő lépés az, vagy az, hogy elutasítják a bankot és nem adnak neki forrást, vagy pedig azt mondták, hát jó, adok neked nagyon rövid lejáratú forrást egy feláron. Többet kérek érte, mint kérnék, ha ez a bizonytalanság nem jelentkezne. És akkor mi van? Az van, hogy a bank ezt a felárat ráterheli az ő ügyfelére, és ettől kezdve ugye a magyar kis- és középvállalatoknak a versenyképessége csorbul. Tehát ugye oda jutottunk, hogy reál értékben számítva a magyar kis- és középvállalatok 3-szor annyit fizetnek hitelükért, mint egy cseh.